Nyilván a festés, ugye, ami innen is látszik, hogy az már lepattogott róla. A festéket is már megkaptuk, és a csiszolópapírokat, meg mindent, ezt is felajánlásból egy székelyszobori vállalkozó adta. Hát sajnos, mikor ez jöttünk felmérni az állapotot, kiderült, hogy az alja is már elrohadt, úgyhogy az egészet ki kell szedjük, és egy új talapzatra állítani. Ez a nagyobb munka, erre nem számítottunk, azért is nincs még elkezdve, mert ez kicsit nagyobb szervezést igényel, úgy tűnik.